Három, kettő, egy, start. Idén is a fiatalabbak rajtjával indult az egyfutamos óriás műlesiklás a szlovákiai Zgyárban, az egri városi síbajnokságon. A versenyre felkészültem nagyon, és nagyon jó volt a verseny, jó volt kikerülni a kapukat, és az volt közben, hogy egy picit izgultam. Az első másfél órában rajtolókat jó minőségű pálya fogadta, így gyors futamokat láthatott a közönség, majd olvadni kezdett, így a később indulóknak már kásás hóban kellett siklani. A versenyen korosztályonként és nemenként az első három helyezett kapott érmet. Abszolút női győztesként idén Fodor Fejes Adrian állhatott a dobogó legfelső fokára, aki a kezdetek óta részt vesz a városi síbajnokságon. Egy év maradt ki, munkahelyi elfoglaltság miatt nem tudtam akkor részt venni, de nagyon jó a hangulat, kedves a vendéglátás, elég jók a pályák is, a szállás, és olyan ismerősökkel találkozhatunk itt, akikkel talán 2-3 éven keresztül nem találkoztunk, de itt örömmel üdvözöljük egymást. A férfiak között Hornyák Vince bizonyult a legjobbnak, aki családjával szintén visszatérő vendéges Gyárnak. Nem olyan sport, hogy most két órát lemegyek edzeni egy nap, vagy egy hétvégén, vagy mit tudom szólni, hogy egy héten háromszor elmegyek, és akkor egy másfél-két órákat edzek valahol bármilyen sportba. Tehát ritka olyan sportok közé tartozik, ahol egész nap kint van és mozog az ember. Az amatőr síversenyt idén is a Mozdulj Eger mottóval hirdették meg. A bajnokságra évről évre egyre többen jelentkeznek. Talán az idei év volt a legtöbb versenyzőnk és sportolónk, 450 fő, ezek közül 390-en sieltek is, tehát ennyi bérletet vettünk meg a vendégeknek, és a versenyre pedig 205-en neveztek, és ugye még friss a rajtlista, kb. 150-160-an teljesítették is a pályát, ugye 13 korcsoportba síbe, 3-5 éves volt a legfiatalabb, tehát 3 éves fiúknál 5 éves, és a legidősebb síelőnk pedig nem mondom a korát, csak annyit, hogy 1944-ben született. A városi síbajnokság csak a 21. században a 13., hiszen már a 70-es, illetve a 20-as években is megrendezték a versenyt az egrieknek. Én főiskás koromban, ami azt jelenti, hogy már lassan 41 néhány éve itt volt a sítáborunk, és borzasztóan megszerettem ezt a helyet, és utána nagyon sokszor jöttünk ki mi ide síelni a családdal, barátokkal, Fejes Petivel, tehát nagyon sokat sieltünk itt. Aztán utána volt egy ilyen, hogy Dolni Kubinban voltak a versisi versenyek, ott különböző okok miatt megszűnt ez a kapcsolatunk a síbe, és utána úgy gondoltam, hogy jöjjünk ide Zgyárba. Az első egri városi síbajnokság 1924-ben rajtolt a Vöröskeresztnél, majd 2008-ban indult újra a sorozat. A szlovákiai helyszínek közül Dolni Kubinban 4, Zgyárban pedig 9 éve élvezhetik az egriek a téli sportokat. Számtalan olyan sport hagyomány van a városban, olyan régi, már az emberek életéhez kapcsolódó sportok vannak, mint a vízilabda, vagy a foci, de emellett szerintem nagyon sokan szeretik a síelést, és ez egy remek környezet itt Zgyárban. A Zgyár, illetve Eger közötti kapcsolat 9 éve kezdődött. Előbbi polgármester egy gyümölcsözőnek nevezte a viszonyt a két település között. Mint mondta, az egriek szeretnek a Tátrában síelni, a zgyáriak pedig kedvelik a termálvizeket és az úszást. Hozzátette, minden évben gyarapodott a csoport. Annó 200 résztvevővel indult a verseny, idén pedig már több mint 400-an látogattak el Egerből, akiket a 10. évre is meghívott a polgármester. Az előző évekhez hasonlóan a síelő őket idén is a snowboardosok követték, akik két női és két férfi kategóriában indultak.